Azért csináltam ilyen fejet magamnak, így jobban be tudok illeszkedni a német és a svájci kultúrába. Na, de lépjünk ezen túl. Nagyon tetszett Eddinának az a riportja, hogy gondolom Florida, mindegy, szinte biztos, ottani lakóparkot mutat be. Hát itt azért Svájcban, Németországban is vannak ilyen lakóparkok. Voltam ilyenbe, és hát itt is az jellemző, hogy gyakorlatilag a lakóparkban, amikor belépsz, ugyanolyan, mint Amerika, csak minden jóval kisebb. Egy akkora területen áll az autó, illetve a kempingbe ott vannak ilyen lakóparkok, illetve a ház, gyakorlatilag mind két kis teherautó. Az egyik fele az a parkoló autó, a másik maga már a ház. És gyakorlatilag ezek két-három személyesek, és ha túlságosan meghízik valamelyik a feleség vagy a férfi, akkor kisajátítja valamelyik részt, mert onnan már nem fog tudni kijönni, az ajtók is olyan picik. De hát lépjünk túl attól, hogy jóval kisebb valami, attól még nem azt jelenti, hogy használat lenne tökéletes. Reggel az utazás. Ez azért. Egész életemben autómban jártam, azt németeknek tönkretették, aztán ugye Svájcban van egy olyan időszak, az a 6 és fél 8. Hát akkor mindig fohászkodok Istenhez, hogy abban az időben nekem meg kelljen utaznom. Mert akkor előkerülnek ezek a munkásruhás, meg a német ortopéd cipősbe elindulnak dolgozni. Abban benne van a bolti eladó minden. Akkor felülsz a vonatra, és azt hallod, hogy ilyen kis műanyag tálkát előveszik a tegnapi élelmiszer maradékot, és akkor elkezdik ott a vonaton fogyaszgatni, és akkor csörömpöl mindegyik a kis műanyag tálkájával, a kanállal, és ott van. Aztán gondoltam, hogy hát lemegy ez a 8 óra, számolgattam, hogy 16 óra körül jöhetnek haza, hát ebben az időben nem fogok utazni, de gyakorlatilag délben már a zacskóból evők jönnek, és ez tipikus svájci, hogy sehol másik nem falnak a vonaton. Hát nekik nincsenek tereik, nekik a éttermek azt jelenti, hogy az utcán van. A mínusz 20 fokban azért lebasszák a székről a havat, de gyakorlatilag megvan a pezsgőhűtése is, mint az állat gyakorlatilag. Akkor lépjünk tovább, hogy csak a vonaton falnak, ez mind rendben van. A német vonaton meg annyira túl van zsúfolva, gyakorlatilag a Szardiniát az egy olyan nagy hülyeség, hogy a Szardinia szigetről nevezték el, nem, a német vonatokról. Akkor tovább lépünk. A ipari réteget már úgy Erexon Muszkra, mindegy Muszk utódjainak hívom őket, mikor megindulnak dolgozni, az ortopis cipővel, meg a koszos munkásruhával, akkor mindig lesöpröm valamivel az ülést, akkor én is le tudok ülni, vagy újságpapírt terítek oda, vagy hasonlót, de ezek rengetegen vannak. Szóval valahol ipari emberke voltam én mindig, de azért ennyire nem. És hát a falu az sokkal jobb. Az emberek kedvesebbek, illetve értelmesebbek. Ott igazán akkor van baj, ha valakivel szóba kell állni. Ez az rettenetes. Akkor megszólal, hát a német nyelvben így van, hogy mit tudom én, két vizet akar, ich möchte zwei Glas Wasser. Ich möchte Tüfi, Brüni Küfi. És így nézel, én is, és a berlini német is simán elkezdjük szótárazni, hogy körülbelül mit mondhatott, és mikor főleg egy telefonszámot megad. Hát egy telefonszám simán úgy van, hogy mit tudom, 2, 3, 4, 5, 6, és akkor hallom az üzenetrögzítőm, írnám fel, de szégyellem, perfekt német vagyok, de semmit nem értek bele. És akkor feladom. Mondom, már ezzel sem fogok beszélni. Ha már így kezdi az üzenetrögzítőbe, akkor egy komolyabb mondat után szerintem lehidalok, vagy a vérnyomásom lesz túl. De a falon ott még viszonylag jól érzem magam. Mondom, hogy csak azt kell kerülni, hogy az emberekkel bármilyen konfliktus. Szóval ezeknek a népeknek nem nagyon ajánlott az a lakópark, a csend, a nyugalom. Az összes házuk szigetelve az nincs. Olyan kibaszott zajos, már elnézést a szép kifejezésért, hogy meg nem lehet mondani egy szállásokon. Ilyen régi házaik vannak, és hát a gerendát, meg a fa alsó réteget, ezeket a oldalt lambériával nem az, de ami alul van ezek a hajópadlók, hát ezt persze meg lehetne csinálni, hogy ne nyikorogjon. Ők azt élvezik, hogy ha valamelyik hazajön mondjuk egy hétfős családból, akkor az összes kell. De ugyanúgy, mikor reggel elmegy 6-kor dolgozni, következő meg 7-kor, akkor gyakorlatilag a 6 óra, 7 óra, 8 és 9-kor kellek. Persze nem mindegyik. Ezeknek a népeknek az 50%-a tröksüket, ezt magad is lemérheted, próbálj meg halkan hozzájuk szólni, nem fognak belőle semmit hallani. Némelyikre rá ordítok, hogy egyáltalán
nem az én kultúrám, de hogyha valakivel muszáj vagyok már kommunikációt, vagy valamiben, mint a jegyellenőrökkel, akkor az, mert az nincs süket, azokkal ordítani szoktam. És hát nem tudom. Szóval a magyar se sokba különbözik, mert a magyar meg az ilyen láposabb területekre fészkeli be magát, mint Németországban, Svájcban, meg mit tudom én. Szóval azt hiszem, hogy senki nem fog se nagyképűt, se idiótának tartani, hogy az Isten engem valami biztos, hogy nem ide szültne. Valahogy ez nagyon el lett tévedve ez a dolog. A jövedelmem az külön. Normális esetben, de ezt egyébként nem Muszkis csak azért alakszom, mert nem finanszírozott, de egyébként teljesen normális. És hát ő is elismert, hogy a piacgazdasági értékem legalább 30-szorosa, mint az itteni európai embereknek. Annak ellenére körülbelül a 70 részét kapom, mint ők. Hát, ha még láttál, hogy mondjam most egy magyarosan és nagyon szép szóval, a faszopó, semmit nem érő tetű népséget, mint ezek, akkor gyakorlatilag itt, ha semmihez nem értesz, mindenhez tök hülye vagy. És ki szeretnéd érteni az embereket, én ajánlom ezeket az országokat. Megtalálod a társaid. Még a riportomról lemaradt az, hogy rettenetesen tetszik, hogy gyakorlatilag én Magyarországról származok, egy olyan középkultúrájú városból, Miskolc, ahol azért elég kemény ipari város volt, de gyakorlatilag attól függetlenül az emberek de úgy vették, hogy ettől nem muszáj nekik hülyének lenni, hát nem is voltak azok. A lényeg az, hogy hát átlagban mondom, hogy középkultúrájú, hát a magasabb kultúrájú helyről jöttem, de a lényeg az, hogy rettenetesen tetszik, hogy ugyanolyan gyakorlatilag Európa is, mint Magyarország. Csak a nők kétszer akkorák, sokkal rondábbak, a férfiak, hát Magyarországon azért jobban hasonlítunk az oroszhoz, hogy izmos, meg mit tudom, ez kinézetre is ad valamennyire magára. Hát ott inkább ezek a fogyatékos rákcsálókhoz hasonlító férfiak, a nő kétszer akkora terhet cipel. Ez a férfi-női viszony is már úgy megváltozott, mert inkább a nő néz ki igahordó baromnak, a férfi az, mint valami olcsó szolgájának, vagy nem tudom. Szóval így az összbenyomásom erről a Nyugat-Európáról nem annyira sikerült úgy jó. Ami jó, a termékeik, az autók, az tényleg jó. Az Olaszországból is jó, németektől is jó, más országoknak is úgy, ahogy sikerült, és így, amit fel tudtam sorolni, hogy jó, azt be is fejeztem. Ja, még a belga sör jó, meg a Coca-Cola volt, amíg nem mérgezte az európai tetű, és nem hiszem, hogy erre a földrészre születtem.